Sziasztok, itt vagyunk újra, és most egy vonatszimulátorral fogok játszani, amiben szerelni kell a vonatot. Úgyhogy bujék mindenkinek, ez az év első streamje, és kezdjük a játékkal. Azt, hogyha minden rendben van. És úgy tűnik, hogy minden rendben van. Így van, szia. Hát, szeretem a változatosságot, úgyhogy most ezt is ki kell próbálni, már 1000 éve készülök rá, hogy mondom, kipróbálom, ráadásul magyar a játék, úgyhogy tök jó. Legalábbis magyar feliratos, ugye? Azt hiszem, hogy ez nem magyar fejlesztésű, de hát akkor nézzük is meg, hogy milyen a játék. Valóban, igen, valóban új játékot szeretnék kezdeni. Miért van ilyen messze a chat? Hát azért kérlek szépen, mert hogy a második monitor az nem közvetlenül itt van az első monitor mellett, hanem van egy kis ilyen szünet, egy ilyen fél méter kb. És így át kell hajolnom, mert olyan picibe van a betűtípus, hogy egyszerűen nem látom. De majd egyszer lesz egy ilyen room tour videó, és akkor mindenki látni fogja, hogy én így miért hajolgatok állandóan oda. Hát tulajdonképpen egy másik asztalon van rajta, és közötte van két hangfal, egy softbox, egy mélyláda, meg még egy csomó minden más. Úgyhogy ja, így azért van kicsit messze. De hát majd alakítok valamit rajta, csak az a baj, hogy helyszűkében vagyok, úgyhogy így nem nagyon tudok mit csinálni vele, de majd egyszer. Szóval, üdvözlünk Team Mechanics Simulator 2016-ban. Mi van? Ez a 2017-es játék. Csak úgy szólok. Tímán úgy indítottam el, hogy ez a 17. Na mindegy. Jó, haladjunk tovább. Köszi a hostot. A játékban van a szerelő szerepében bújsz, és feladatok az lesz, hogy 3 különböző műhelyben kötött pályás járművek javítását végzed. A te kezed alá kerülnek a nosztalgia és hagyományos gőzmozdonok ugyanúgy, mint a modern villanymozdonok, minden típusú jármű a neki fenntartott garázsba kerül, majd beszerelésre. Sok sikert a játékhoz, hát köszönjük! Ja, miért nem telefonról olvasom? Azért, mert megfűne a telefonom szerintem a több órás stream alatt, úgyhogy így azért. Mi a fene ez a lag? Na mindegy. Így húzom az egeret, és ilyen fáziskésésszerűen megy, mindegy. Elektromos szerelő, tutoriál, szerelőasztalok. Szerelőasztaloknál egyes alkatrészek beszerzésével javítását tudod elvégezni. Szerelni kívánt alkatrészek 3 kategóriára osztottunk: mechanikus, elektromos és hidraulikus alkatrészek. A javítás költsége a számlához lesz hozzáadva, a nehézség az, hogy nem lehetünk biztosak abban, hogy javítás sikeresen lezajlik. Amennyiben a javítás sikeres lesz, az alkatrészek 90%-os javítottságú lesz. Ha azonban nem sikerül megszerelni az adott alkatrészt, az még nagyobb kárt okozhat. A javítás költsége jelentősen kisebb, mint az új alkatrészek vásárlása. Minél jobban fel van szerelve az adott szerelőasztal, annál nagyobb az esélyre, hogy bonyolultabb javításokat és sikerrel el tudjuk rajta végezni. Jó, oké. Sok szerelőasztal, elektromos szerelőasztal. Legyen skip. Tényleg furcsa ez a lag. Na itt van akkor ugye a elektromos szerelőasztal, mechanikus szerelőasztal, hidraulikus szerelőasztal, és megbízások M-mel tudjuk előhozni.
Ó, már megint beestem ide. Ez lenne az irodám? Ez a kis kuckó? Aha. Így van. Üdvözlünk a munkafelvételi rendszerben. Ezen alján tudod felvenni a megbízásokat, küldetéseket, amellyel az adott műhely meg lett bízva. Ebben az ablakban lapozni is tudsz egyes megbízások között, át is ugorhatsz egyes munkákat, ha később el akarod végezni. Azt nézem, hogy így a webcam jól van-e? Nagyjából. Azt mondja, bevétel $250 és prémium az meg $500. Na, itt meg már azt írja, hogy Train Mechanic Simulator 2017. Jó. Az első küldetés egy könnyű vonatjavítás lesz, amelyben megismerheted a játék alapjait, a feladat megjavítani egy mozdonyt, amely megsérültek acélgumi rugói az első forgóvázon. Jó van. Csődiroj! Úgy tűnik a megbízás oka, hogy mozdony sérült forgóváz valószínűleg az egy acél gumirugó lokalizált meghibásodást okát és kiújja akadé. Jó, oké. 125 dolcsit fog dobni nekünk. Hát igen, nem látod most. Most már letisztultabb az egész kinézet. Túl kicsi volt a webcam. Ebben a módban leszerelted a mozdony minden elért részét, egyes esetekben, hogy elért cserélni és evidék kívánt alkatrészt, több más egységet is el kell távolítani az útjából. Akár épp részeit, ezt ne felejtsd el. Jó, hát ez tulajdonképpen ugyanaz, mint az ilyen Car Mechanic Simulator vagy hasonló játékok, úgyhogy tulajdonképpen le kell szerelnünk. Itt remélem, hogy majd látni fogom, hogy melyik az épp részek, és melyik azok a részek, amiket le kell szerelnünk. Ez a szétszerelési mód az 1-es, és a C-vel tudom állapotukat megnézni. Bár azt már még nem jöttem rá, hogy hogyan. Ja, ugye a Twitch-en. Jó. Azt mondja. Ezek a részek még ellenőrizetlenek. Aha, és így lehet így forgatni a kamerát. És gondolom, hogy ezek a... igen. Acélgumirugót kell nekünk leszerelni. Jó. Apátyház. Mekkora csarok vannak benne. Aha. És akkor az első, hát ez a vonat eleje, nem? Ja, itt van valahol, ja. Igen, ez lesz az eleje. És alkatrészraktára nézzük meg, hogy várjunk, ez 96%-os. Szerelés mód, vizsgálati mód. Hát egy másik oldalon van? Hogy tudok átmenni a másik oldalra? Vidd középre a kamerát. Na. Igen. Várj, ez is 100%, szétneszedjük már az egész vonatot. Nem lenne túl jó. Aha, skippel tudok kijönni ebből a nézetből. Már megint beestem. Ide. Megyek hátra. Pedig ez a vonat eleje. Mindegy.
Jó, hát akkor megyek hátra. Lehet, hogy ez az eleje. Hát nem tudom, nekem tök egyformának tűnik, de lehet, hogy én tévedek. De vizsgáljuk meg, mielőtt még szétszednénk egészet. Vizsgálati mód, igen. Hát de ez is. Akkor melyik? Igen, igen, hát ez tulajdonképpen vonatjavító szimulátor. Olyan, mint a Car Mechanic szimulátor, amit így előbb mondtam. Az első forgóvázon. Melyik az első forgóváz? Hát ez lenne az, nem? Itt minden 100%-os. Tök jó állapotú vonat. És mi van ezzel? Hőtengely, meg motor, meg dugattyúk, meg minden. Nagyon jól néz ki, és nagyon részletes. Hol van kérem szépen itt a hibás alkatrész? Egyébként, hogyha elég néző lesz, akkor lesznek nyereményjátékok. Team kulcsokat fogok sorsolni. Jó, kiköpöm azt a rágót, mert már elolvad a számba. Most tudok úgy beszélni tőle. Komolyan, nehogy már én legyek a hülye. Mit kell itt csinálni? Elvileg a rugókat kéne megcsinálni. Most már még egyszer fogom ellenőrizni, hát... Nem a megbízás, igen. És itt láthatjuk, hogy... Valószínűleg. Szóval nem is biztos. Acélgumi rugó. Jó van. Az összeset meg fogom nézni most már. Itt tulajdonképpen, ugye ez a acélgumi rugó, ezeket leellenőriztük. Igen, hát ezen az oldalon biztos, hogy nincs. Akkor menjünk másik oldalra. %91-osak. Most ez már rossznak számít? Itt is mindegyiket leellenőriztem. Itt meg nincsen acélgumirugó, ugye? Tommal. Érdekes. Nagyon érdekes. Hidraulikus fék. A szerkezet. Ha van ötletetek, hogy hol lehet az a hibás alkatrész, akkor nyugodtan írjátok. De hát ez úgy tűnik, hogy jó. Ilyen 91%-osan nyilván ezeket nem szokták cserélni.
Bár én szívesen lecserélem nekik, hogyha ezt akarják 91%-osan, de ugye a Car Mechanic Simulatorba kiindulva az ilyen sárga, illetve piros részek, ami ilyen, hát ilyen 70, meg 60, 30, meg ilyen százalékos teljesítményűek. Ezeket szokták lecserélni. Ez lassan már azt is leellenőrzöm, ami nem is szükséges. Viszont anyagtartály. Aha, és ez így egybe van. Szóval itt nincsen rugó. Ürított levegőtartály. Durván néz ki. Jó, és mi van, hogyha egyet például lecserélünk? Azt se tudom egyébként, hogy honnan, valahonnan be kéne rendelni ezt a dolgot. Nem lehet? Jó van. Jó játékot hozzá. Talán mire visszajössz, addigra megoldom ezt a problémát. Ha, bassz. Hallod, így lehet javítani. Sikertelen. Az alkat mi? Uha, jobban elrontottam. Az szép. Karosszéria. Aha, ezeket is le lehet kapni. Igen, egyébként a játék előre szólt, hogy ha megpróbálom megjavítani, akkor lehetséges, hogy jobban elrontom, mint... Szóval, hogy többet ártok neki, mint amennyit használ az egész folyamat.
Ezek is egyébként ilyen 96%-osak. Már nagyon érdekel egyébként, hogy hol van az a hibás alkatrész. Úgy tűnik, hogy minden zöld. Ez egy fújó vonat. Minek küldték ide? Sérült forgóváz. Az a terv egyébként, hogy így megvizsgálom az alkatrészét. Csak kibukik, hogy most melyik a hibás. Vagy melyik nem. Car Mechanic szimulátorban nagyon könnyű volt. Tényleg egyébként abból is kéne streamet csinálni. Szóval abban egyébként nagyon könnyű volt megállapítani hibát és kicserélni. Sőt, sokszor ismétlődött ugyanaz. Azért egy vonatnál teljesen más ez az egész. Ez tulajdonképpen egy ilyen tutorial rész, ha jól láttam. Megvan! Megvan! Beszarás! Ez micsoda? Acélgumi rugó? Várjál. Ez is acélgumi rugó, meg az is acélgumi rugó? Hát nem mondod komolyan. Na jó, hát akkor megvizsgálom az összeset. Igen, ott van egy. Várjunk, azt még nem vizsgáltam meg. Ezért jó egyébként így rájönni a dolgokra. Aha. Hol van? Kezdem érteni. Itt nyelvtani problémák vannak, srácok, a játékban. Mert ő szerinte az a rugó, ami acélgumi rugó, az nála ugyanaz, mint egy ilyen... Hát... én nem tudom mire hasonlítsam, de hogy így ez nem az. Az én meglátásom szerint, de mindegy. Ha van itt köztünk egy vonatszerelő, akkor javítson ki, ha tévednék. De hogy itt szerintem az nem az. Mindegy.
Eltávolítottuk a hibás készüléket. És megpróbálom megjavítani. Jó. Tudjam összerakni. Van két hibás alkatrész, ezt így szépen berakom javítani. És reméljük, hogy nem fogja. Aha, ez nem megfelelő. Mechanikus. 100%-os javítás. Csak ez a két hibás alkatrész volt amúgy, hogy mehet az összeszerelés. Hova? Hova kell? Várj, ez nem is az. Ez nem az a hely. Lépjél ki. Igen. És itt volt az. Aha. Az egyik. Volt még nekünk egy ilyen rugó. Összeszerelés. Igen, hát felszereljük ezt a 44%-osat. Meg csapágy. Igen, a lengés csillapító csapágy következik. És ennyi, nem? Alkatrész raktáról megnézzük, nincsen nálunk több cucc, úgyhogy úgy tűnik, hogy minden elkészült, befejezted a feladatot, megbízás kártyáról, az új megbízás íróasztalon talál az irodában. Jó. Azt mondta, hogy itt van. Ja, hogy itt kell befejezni. Kaptam érte 750-et, hát úgyhogy még egy rugót is elrontottam. Nem rossz. Ja, a következő megbízás azt mondja, hogy a masinista a fékrendszer hibájáról számol be. Keresd meg a hiba okát és javíts ki, ne feledd, minden alkatrész más szerelőasztalon kell javítani. Ha egy alkatrészt nem tudsz magadnak megjavítani, vásárolhatsz újat a boltban, tablet használatával. Jó, hát hogyha van elég pénzem rá persze. A fék hibájáról, jó. 3 alkatrész kell. Első forgóvázon kell megkeresni. Úgy tűnik, hogy ez az első forgóváz. És a fék hibájáról, jó.
Hidraulikus fékdugattyú. De le tudom tenni. Igen, következőnek. Jól látom, ki kell szedni ezt a csavart. Meg akkor megpróbálom ezt leszedni. Aha, azt fogta meg. Szerintem nem tudom kihúzni belőle. Ezt csak így simán leemeltem. Oké, aha, és akkor most következhet ez. Észre, ami hibás. Meg még egy csavar. Na, és az meg hogy fog kijönni? Jó, most már engedi azt a csavart. Szuper. Na, mehetünk megjavítani. Szerintem ez mechanikai. Sikerült. Féknyerget majd vennünk kell. Sikertelen, akkor hidraulikus fékdugattyút is kell venni. Hát elsőnek nézzük a féknyerget, ami... $1500. Nem kell. 500, igen. Sima féknyerek. Illetve külön boltoknál külön lista van, vagy egybe számolja?
egy hidraulika, és a féknyereg, hidraulikus fékdugattyú. Tök jó. Hidraulikus fékdugattyú 4000-be kerül. Ez is külön van. Én ezt megrendelem. Igen, és ezt is megrendelem. Ami azt jelenti, hogy már elvileg meg is érkezett. Ja. Féknyereg, meg a hidraulikus fékdugattyú. Eladom ezeket. Hívás, akkor minek legyen nálunk, ugye? Mert az összeszerelés... Rossz oldalon vagyok. Ó, bazd meg, ilyenkor tudsz hívni mindig? Bocs, srácok, mindjárt pillanat. Itt is vagyok. Gyorsan összeszerelem. Ezt a csövet nem kellett volna belerakni. Igen, és még van egy alkatrész. Itt fel kéne szerelnünk. Hova? Azt hiszem. Ja, nincs más. Ez készen is van. Ja, nem a tablet, hanem... Nem az állapot, várja, alkatrészt nem. De tablet lesz az. Nem, várjál, megbízás, jó. Kaptunk 500 dolcsit.
közben ugye dumáltam haverommal, bemegy Discordra, és közben dumálunk. Na, itt vagyok. Na. Mi bazd, ugyanolyan, mint a kárszúlás? Aha. Igen, olyan mint a Car Mechanic Simulator, csak ez vonattal. Aha. Értem. Ez mikor jött ki? Most vagy? Nem, ez 2017-es játék. Azt mondja, hogy egyes feladatok során meg kell találnod és meg kell javítani a mozdulanyt, ami az út közepén hibásodott meg játékvilágban. El kell a vonat... Mi? El kell vontatod a megfelelő műhelybe és el kell végezni a javítást. Erre egy speciális szerelő vonat szolgál. Lehet vonatozni. Ezúttal egy dízel mozdony hibásodott meg D1 mezőben. Állandóan a dízelek. D1 mező, nem tudom mi ez. Keresd meg és fontasd a műhelybe, valószínűleg a futómű hibája van. Jó van. A futómű. D1 mező, meg futómű, hát... Grafikája amúgy nem olyan szép. Nem tudom. Szerintem úgy egész jó. Úgy tele vagyok, annyi bolonyait ettem, geci. Igen, és nem moztál? Az nagyon tele. Nagyon. De jó. Ki lehet menni? Vonattal, ráadásul. Menj már. De durva. Minden mutat. Nyugati kikötő alagút, meg keleti kikötő alagút, meg minden. Öcsém. Semmit nem látsz a gőztől vagy a füsttől. Aha. D1-es mező. Aha, D1. Az északi határvidékre kell menni. Ófele megyek egyáltalán? Várjál, azt mondja, hogy... Igen, ezzel tudom csökkenteni, meg növekedik a motor ereje. Space a fékezés, kameraforgatás ez a... kettes segérgomb. Van kürt. Azt a kurva. Gurulok visszafele. Illetve még a kamerát is tudom. Na jó. Ez nagyon király. Belső nézet van, hallod? Mindent látok. Jó van, nekem késik egy 5 másodperc fájva. Nem baj. Na jó. Menj már a faszomba. Rendesen meg tudom húzni a kart, meg minden. Azt a mindenségét. Kurva jó. Gondolom az ilyen síneket, azokat nem tudom állítani. Vagy szerintem sem. Vagy nem tudom. 52-vel megyek. 54-es gyorsul. Jó, hát félig lefékezek. Megnézem a térképen, jó fele megyek egyáltalán? Úgy tűnik, hogy igen. Jaj. Mutatja oldalt egyébként, hogy hány méterre vagy tőle. Kilométerre. Jobb oldalt. Na jó fele mész elvileg. Ja, hogy ott, igen, azt én is láttam eddig, csak azt hittem, hogy összesen is mutatja. De most vágott, hogy mentél egy kört? Igen? Igen. Az tényleg, várjunk csak. Mentél egy kört. Akkor lehetséges, hogy át kéne állítani, hallod? Álljál meg, teszem igen, valahogy akkor csak át lehet. Hogy cikrázik.
Igen. Keresd meg a mozdonyt. Megkeressük a mozdonyt. Térképennel, hogyha oda kattintasz. Aha, lehetséges. Átré a... Mi az? Nem lehet. Visszatolatok. Nem tudom, baszki. Nem, mert hogyha oda kattintok, akkor ugye lerakja. Keresd meg a mozdonyt és vidd a D1 mezőbe. Hát a D1 mező az kérlek szépen itt van valahol. Itt, most hiába kattintok oda, mert amúgy leugrik. Igen. Kamerát tudjuk forgatni. Csökkenteni, meg növekedni a motor ereje, az megvan. Spékezés, meg űrt kamera, meg ilyenek. Jó. Nem lehet nyomogatni. Valami... Hallod? Igen? És hogyha például az alagút kelet, azt a kis fülecskét, ne! Azt a kis fülecskét, olyan, mint hogyha egy Androidon balra vagy jobbra. Tényleg, bazd meg, és megnyomtam a kikapcsolás. D-t. Megnyomtam a D betűt, aztán átkapcsolt. Na, Na, ennyi. hát jó van már. Te fiú. Túl modern. Modern technológia. Azt a mindenségit, uram. És akkor tudod, hogy mit vagy. Remélem vágod, hogy olyan rohadt halk vagyok a kibaszott streamben, mint állat. Hát, Én közben hallgatom vissza. az egész stream gondolom nálad halk, vagy én nem tudom. Persze, levettem, de téged tök tisztán hallak így is. Elvileg ugyanannyi a hang. Mind a kettőnknél. Mindegy. Mikor keltél fel amúgy? Korán. Most elvileg megvan a vonat. Hol? Azt felcsatoltam, vagy nem tudom. Mit szoktál még felcsatolni? Az övemet. Ez hülye bazd. Akkor mikor akarsz majd emmezni? Hát, meg később. Hova kell visszamenni? Egyébként mutatja, hogy... Dízel kocsiszín, nem? Aha, igen, csak... Ott mutatja egyébként, hogy keleti síkság egyenesen, vagy balra. Az azt mutatja, hogy milyen megállók fognak most jönni, hogyha ezt az útvonalat még ezen az útvonalon fogsz menni, érted? Ja, lehet.
Szerintem nem jó fele megyek, de dízel kocsi színben visszamegyünk. Ja. Következőnél Hé, jobb. itt most miért mész le? Majd itt fogok jobbra menni. Aj. Ugyanazt a csapat csinálta ezt a... Nem Én- tudom. Nem? Nem tudom. Állj már meg! Megnézem a térképen, hogy merre. Jó fele megy. Valahol itt kell majd áttérnem. Nyugati kikötő, keleti kikötő. Crossover város felé kell menned amúgy. Ott váltanod kell egy sík. Igen, igen. És így ennyi. Ja, még egy sint kell váltanom. Kettőt kell. Ez lenne a kisiklanál. Sérült jármű megfelelően biztosítva lett, és lett vonatva. Mi? Lett vontatva a hely. Jó, mindegy. Vannak egyéb nyelvszani problémák, hát például az elején kerestem a valami gumirugót kerestem, és így kivettem a gumirugót. Aztán látom, hogy egy tök más alkatrész, azt is annak nevezte el. És kerestem egy 10-15 percig, hogy mondom, én kivettem az összeset, Magyarul megvizsgáltam. jött ki úgy, mint a Car Simulator? Ja, a magyar. Igen, aha. Azt mondja, keresd meg, igen. Ahogy feltételezik, az első forgóváz meghajtása sérült, távolítsd el a hibás részt és cseréld ki. Jó. Mindjárt jövök, csak elmegyek WC-re.
Na egyébként sikerült kipróbálni azt a játékot magyarul? Persze. És Hát működik nem játszottam rendesen? vele, csak beletettem. Aha, működik? Persze. Na, az jó. Ugye le kellett frissítenem a legújabb verzióra, és akkor így van működött. Uh-huh. Hát egyébként, hogyha be akarsz segíteni a fordításba, akkor meg szólok a srácnak, hogy ott van, írjál rá, aztán kész. Hogy néz ki a felület egyébként nagyjából? Nem tudom, még csak írtam neki Facebookon, hogy igazából kíváncsi lennék ennek az egész folyamatnak, hogy néz ki, vagy hogyan, vagy merre. Aha. Mondom, megkapod a szöveget, aztán fordíts le, vagy nem tudom. Hát nem tudom. Az első rész forgóváza sérült meg. Jó van, de ez hol van ez? Á, látszik, hogy... Aha, hajtómű. Látszik, hogy ilyen rozsdás meg minden. Igen, és mennyi darabból áll? 2-ből. Jó, hát akkor ezt a 2-t lekapom. Szétszedés. Aha. Tök jó, mert egyébként így meg kell javítani az alkatrészeket. És itt van 3 különböző asztal, ugye elektromos, mechanikus, meg hidraulikus. És meg lehet próbálni javítani, és hogyha nem megy, akkor, mert van olyan, hogy például egy jó alkatrésznél több kárt okozol, mint hasztot, és akkor... Eltörik, vagy mit csinál? Hát romlik az állapota, például az elején próbáltam 96%-os akármit javítani, és leromlott ilyen 20 akármennyire, és akkor így meg Rossz kell munkás venni. ember vagy akkor. Meg kell venni. Na, például itt is sikertelen. 5%-ból 3% lett. Hát kell vennem 2 hajtóművet, a mechanikus áruházba, vagy mi Ez ezt a nénél. pénzből megy baszki. Mennyi pénzed van? Hát nem sok, de nem csak a saját pénzből van, hanem azt hiszem van egy keret. Egy ilyen 46 000-be kerül. Lassan majd le kéne vágni a hajadat, most nézem. Ja. $92,000.
Ah. De akkor inkább úgy kéne írni, nem, hogy Hogy? tudom, 10 néző van, akkor ugye sorszor egyet, érted? Már most így csak folyton ki van írva, így most faszom, érted? Az összesnél ki van írva, így most mindenki megkérdezheti, most igen, és akkor igen, valami történik, vagy... Jó, oké, jogos. Majd mindjárt kiírom a következőnél 10 nézőként. Vagy nem tudom. Hát, vagy mit tudom, 10 néző, és akkor egyelő nyereményjáték, vagy nekem mindegy igazából, engem nem érdekel, csak Hát úgy logikus, fura, hogy hogy folyton látom, hogy nyereményjáték, azt semmi nem tudom. B3-ba kell menni. Úgy nevetnék a kisiklanál valahogy, mert olyan kanyarokat vesz be, hallod? Ja, és 68-a 70-nel megy, érted? Hát ki lehet valahogy, nem? Én nem tudom. És akkor megjavítom saját magamat, mert hogy... Hát lehet, cserész gumit, tudod. Igen. B3 azt mondja, hogy ez valahol itt van. Hát, lassan ott vagy. Most is olyan kanyarokat megy, hogy beszarás. Na, B3-ba vagyok. Akkor megyek még egy kör. Hol robbant le amúgy? A B3-ba. Azt mondja, part mentén kisiklott a vonat. Megyek egy kört, valahol itt a nagy tónál lesz. Tóparti falunál, vagy hol? Valahol ott, hát Tóparti falu és a nagy tavag dél között. Amúgy a zöld háttért igazíts már meg. Melyik oldal? Hát neked jobb oldal, az ajtó felőli részt, alul. Össz. Ott. Most már Valahol itt kéne lenni ennek a vonatnak. B3-ba vagyok. B3. Tolat. Hol siklott ki? ez a keresés, ez kb. Olyan, mint a Forzába csűr őrület, hogy olyan szar. Magyarul a 4-be van így amúgy. Aha. Kajak, itt vagyok. Kacsis vagyok, ilyen szó gyerek. Nincs itt semmi. B3, hát most mi? Ott mint egy teljes vonat.